Üdvözlök mindenkit, én Szabi vagyok, és nagyon régen nem volt videó. Ezért most, megszereztem telefonra a BTD 5-öt, átküldtem magamnak, és most játszok vele. Bár ez nem a legújabb verzió, ugye ez esetben 2.16. nem tudom hanyas. Ez a 2.13.2-es verzió. De Anchorral nem tudtam megszerezni a legújabb verziót, szóval elnézést, hogy nem volt mostanában videó, nem tudom. Jó pár hónapja nem volt videó, leszarom. Nem tudom. Tudjátok mit? Egy new game-et. Mit szarozok én itt? És Special Mission-t megpróbálok megcsinálni. Tudom, nem fog sikerülni, de hát... Mob Madness. Ja igen, most kezdtem egyébként, szóval még nem nagyon van meg. Ezt a Fast Upgrade meg a Wizard Lord-dal szeretném majd levideózni. There can be only one. Jó. Ezt megpróbáljuk, a Mob Madness. Most egy csomó ötletet adhatnátok nekem, és adni is kéne, hogy mit rakjak le. Mert hogy én nem tudom, azt tuti. Hát, hülyeség, de... Szeretném azt csinálni, hogy mivel egyszer-kétszer már megpróbáltam és nem jártam sikerrel, ezért most csak annyi, hogy nem költöm a pénzem, ennyi. Amennyit tudok, ilyenre fejlesztve lerakok. Basszus. Akkor próbáljuk meg. Nem fog sikerülni, de azért egy próbát megér. Ne, basszus. Tényleg kéne ötleteket adni, mert telefonomon egyszer sikerült, bocsánat, aztán vége. Hogy mit csináljak, azt én nem tudom, mert nem is emlékszem rá. Igen, látjátok, még nem használtam annyira. Mindegy. Hú, mivel nyertem én meg? Basszus, hát én rohadtul nem emlékszem rá. Nem tudom. Tudjátok mit? Meg se próbálom. Majd, hogyha sikerül, csak hülyeskedjük el. Ez tuti nem fog sikerülni, de azért szórakozásnak jó. Amennyit 50 000-ből le tudok rakni, annyit lerakok. Bár az a baj, hogy jó legyen, minimum fel kéne fejleszteni őket, abból meg pénz fogy. Az miatt meg pénz fogy. Fogy. Elnézést, nem vagyok hozzászokva ehhez. Egyszer voltam hozzászokva, aztán elszoktam tőle. Mármint a videózástól. Jé, most megy a videó. Basszus. És még van 41 000. Kirakjam teljesen? Lehet, hogy akkor majd szerzek egy movie stúdiót, aztán megvágom. Igen, nincs.
Jól hallottátok. Mármint volt egy rendes Movie Studio nevű applikációm, de az nem indult el soha. Valami baj volt vele. Pedig azzal aztán jókat lehet csinálni, meg lehet vágni, bocsánat. Akkor feliratot lehet tenni. Mindent lehetett vele csinálni, amit videózáshoz kell. Amíg teszem le itt a sima Dart Monkey-kat, addig el tudok beszélgetni. Így a képernyővel, meg a forgókörrel, a Mobizen felirattal itt mellettem. El is felejtettem, hogy Mobizennel veszem. Hű. Egyik barátom nagyon panaszkodott a Mobizenre, mert hogy meg is írta, hogy Sony Xperia-ja van, és arra nincsen plugin, pedig ő is akart volna videózni vele. Kövesse a példám. Jó, az így hülye hangzik, hogy kövesse a példám. Csak ki akarta próbálni, és nem menne ki. Nem fogok nevet adni, hogy ki az a bizonyos személy. És visszaírt neki a Mobizen, hogy próbálja meg booster móddal, gépről. És kipróbálta, és nem ment. Én is írtam egyébként a Mobizennek, hogy... mit is írtam? Ja, igen, hogy a videóban nagyon szaggat a kép, és csak akkor áll helyre, hogyha egy helybe tartom az egész cuccot. És hogy erre visszaírt, hogy vegyek le mindent minimálisra, hogy nagyobb legyen az FPS számom. Hát én ettől nem lettem túlságosan okosabb. Szóval köszönöm szépen, Mobizen. Igazából elmondom, hogy amíg itt beszélek, én szórakozok közületek a legjobban. És nem tudom, mennyire szaggat most a videóban a játék, de én tudom, hogy szaggat. Ez természetes, hogy tudom. Hűha, ez még sokáig fog tartani. Gyerünk. Fogjon már el a pénzem. Mennyi van még? 24 000. 50 000-ről. És már ennyi Dart Monkey-n van. Lehet, hogy helyette majd Super Monkey-kat fogok tenni. Oda nem fér. Már. Csomót össze-vissza tettem. Simán eladhatnám őket. Ott volt egy szabad hely. Megvan. Tökéletes. Mennyi pénzem van még? 22 000. Mondjuk ide. Ott befér. Tudtam. Igen. Nekem igazam van. Amúgy nem hazudok mindig. Bocsánat. Hogy hazudok. Ha ezt valami csoda folytán mégis megnyerném, akkor az olyan szinten durva lenne, hogy azt tuti nem hinném el. Mert nem lesz. Nem, ilyennel nem lehet túlélni. Csak Dart Monkey-kkal. És még 18 000 van.
Kicsit már zavaró ez a zene. Nekem. Nem tudom, kék vagy moabokból, nem tudom, az a neve moab. Mindegy, moabokból jönnek komók. Hagyjuk ezt a kérdést. Hát ott nem lehet ide tenni. Az előbb képzelődtem, vagy tényleg volt egy szabad hely? Ott nem képzelődtem. Ezt most nem tudom, miért tettem oda. Hűha. Hát ennek sose lesz vége, 14 000 van mégis, már az egész pályát teletettem. Ha ide teszek egy Dart Monkey-t, annak annyira van értelme. Jó, mondjuk ennek is itt. Hallod, egy csomó Dart Monkey, ahogy leraktam, az semmire nem jó. Akkor amennyit tudok, elkezdek felfejleszteni. Ja. Hát ezt soha az életben nem fogom felfejleszteni. Mondjuk azt tudom, hogy a kék hőlékballonokból jönnek keramik blue-nok, vagy lufik, és azokat ezek nem tudják szétszedni. Sokkal jobb ötlet lett volna inkább egy mi a neve ennek? Egy ilyen Sniper Monkey, ami meg tudja állítani az ilyen... mikor éppen csinálok valamit, mindig kimegy minden a fejemből. Akkor hajrá! Hűha! Ez nagyon menő így. Ja, meghaltam. Mióta veszem? 13. Mi van? 13 percre rakosgatok le ilyen hülyéket? Akkor inkább hagyjuk. Köszönöm, hogy velem voltatok. Én Szabi voltam. Ez itt a BTD 5. Sziasztok!